Arra kérlek, hogy helyezkedj el kényelmesen, és egyszerűen csak fogad magadba a környezeted minden ajándékát. A lélegzettel, a füleddel, és csukd be a szemed. A tested most nem feladat, hanem egy tér, amiben jelen vagy. Lélegezz lassan, hosszan mélyen be, és fújd ki. Miközben kifújsz, kérlek mondd, megengedem magamnak, hogy elengedjem mindazt, ami nem az igazságomból tart engem. És csak figyeld a tested, nem analizálva, csak érzékelve, lélegezz. Hol érzel feszülést? Hol van egy enyhe húzás, egy finom szorítás? Bárhol megjelenhet a testedben, csak vedd észre. Tudod, hogy ezek a feszülések nem véletlenek, mintha apró, láthatatlan szögek tartanák őket helyben. Nem fájdalmasak, de rögzítenek. Egy bizonyos pozícióban tartanak. Csak nézd meg, hogy ezek a szögek nem ellened vannak. Egy régi történetet tartanak fenn, egy képet, egy hiedelmet, egy kollektív emléket. Azt az érzést, hogy maradj kicsi, maradj bűnös, maradj lekötve. És most lásd, hogy előtted megjelenik egy alak. Nem kell neki arcot adnod, és nem kell vallási képet sem erőltetned. Ez csak egy jelenlét. És ez a jelenlét nem szenved, nem rögzített, nem van valahova szögezve, hanem szabadon áll, és rád néz. És ebben a tekintetben nincs ítélet. Nincs elvárás. Csak egy nagyon egyszerű üzenet. Én nem azért jöttem, hogy lekösselek, hanem azért, hogy emlékeztesselek. Figyeld meg,
mi történik a testedben, miközben ezt hallod. Lehet, hogy egy picit megmozdul valami. 1 milliméter is elég. És most lásd, hogy ez a jelenlét odalép hozzád. És finoman megérinti az első szöget, amit érzel a testedben. Nem tépi ki, csak megérinti. És már attól elkezd lazulni. És most egyesével ez a jelenlét végigmegy a szögeiden. Minden egyes rögzítést nem erőből, hanem jelenléttel felold. És mondhatod magadban, nem kell rögzítve maradnom ahhoz, hogy értékes legyek. Nem kell bűnösnek éreznem magam ahhoz, hogy kapcsolódjak. A mozgás biztonságos. És ahogy ezek a szögek oldódnak, figyeld meg. A tested nem esik szét, hanem könnyebb lesz. Szabadabb, élőbb. És most lásd, hogy az a jelenlét, akit eddig néztél, lassan összeolvad veled. Nem kívül van. Soha nem is volt. Most
te állsz ott. Nem rögzítve, nem lekötve, hanem jelen. És nézz innen rá a világra. Nem kell megváltanod, nem kell bizonyítanod, csak jelen lenni benne. Mondd ki magadban, szabad vagyok mozdulni, szabad vagyok élni. A szentség nem köt meg, hanem áramlik bennem. És amikor elérkezik a számodra a pillanat, hozd a figyelmed újra ebbe a valóságba, vegyél egy mély lélegzetet, és lassan nyisd ki a szemed.